Magyarország és Románia felkérésére Németország és Olaszország vállalta a döntő bíráskodás feladatát. Most is a bécsi Belvedere palotában hozták meg a döntést. Ribbentrop német és Csánó gróf olasz külügyminiszternek, Csáky István gróf magyar és Manojlescu román külügyminiszterrel folytatott újabb megbeszélése után, melyen Teleki Pál gróf miniszterelnök is jelen volt, megállapították Magyarország új keleti határvonalát. Imára feszül minden honvéd és minden magyarista sorompó erő. Hangjai alatt a román parlamenter a magyar elővéd vezetőtisztjével, honvédezredessel még nehány szót vált, és most a kocsi hátrafelé irányban hagyja el a sorompó vonalát. Csíkszereda lakossága ünnepélyesen fogadta a magyar csapatokat. Pestői Visóvölgyben vonuló honvédcsapatok Kirli Babánál érték el a keleti történelmi határt.